És most sötét varázsló, sötét varázs támadás! Ne! A dzsín! Ah, úgy volt, ahogy mondtad, Kaiba. A hatalmas dzsínedet az ősi lámpás segítségével még megvédhetted, de annak vesztével esélyesen volt túlélni a varázslom csapását. Igazán szórakoztató kis műsort adtál. De azért ne kalandozzunk el a valóságtól, jó? Tudod, hogy van nálam egy hósárkány, és azt is, hogy ellene nincs mivel szembeszállnod. Ez csak találgatás. A szem csupán a telapjaidat mutatta meg. Az enyémet nem láthattad. Nincs rá szükségem. Neked viszont el kellene egy alapos lecke, amit meg is kapsz tőlem mindjárt a következő körben. A gonosz bohóc és az úzókártya kombinációja érzékenyen fogja majd érinteni Yugi életpontjait. Yeah! Hívom Sagit, a gonosz bohócot! Sagi, a gonosz bohóc! Arra számítottam, hogy a kékszeműt hívja le, ráadásul ez a bohóc eleve esélytelen a varázslómmal szemben. Hol itt a csel? Amikor az imént megnéztem, csapdalap sem volt a kezében. Igaz, olyat felhúzhatott azóta a pakliból. Ezt csak úgy tudhatom meg, ha támadok. De a varázslómat nem áldozhatom fel. Sötét varázsló, vissza! Ez az, ez jó lesz. Gaia a hőslovag. Az első párbajunkban ő intézte el a gonosz bohócot. És ezúttal sem lesz ez másképpen. Gaia a hőslovag! Támadás! A gonosz bohócot porrá lett Kaiba. Porrá lenni és porból lenni nem ugyanaz, Yugi. Nézd csak meg! Ne! Mi történik? Gaia! Nem csak Gaia, Yugi. Ne! A sötét varázslóm! Mit csináltál velük, Kaiba? Egész megnyugtató érzés tudni, hogy már nem vehetett fel a versenyt a bohócommal. Adtam ugyanis mellé egy kis vírust. Egy zúzólap? Így, ha elpusztított Sagit, érvényesíted a vírus zúzólapot, aminek annyira erős a hatóanyaga, hogy már most csendben elkezdte megfertőzni a drága paklid erősebb szörnyeit, és nem tehetsz ellene semmit. Vesztettél. Ne! A kártyáim! Minden lapod, aminek a támadópontja nagyobb 1500-nál, reménytelenül kiesik a játékból. Talán ennyit a kártyáid lelkéről, Yugi.